idáig is, hogy vége van ennek a legutolsó tanévnek. Visszagondolva, visszanézve a napokat, úgy gondoljuk, hogy olyan hamar eltelt. Mégis azonban volt sok nehézség benne, de most ne ezt nézzük, hanem adjunk hálát azért az Úristennek, hogy a gyülekezetünkben vannak családok, és vannak gyermekeink, akiknek tovább adhatjuk Istenbe vetett hitünket. Hiszen nagyon fontos, a családok igazi megtartó ereje az Úristen, mind a nemzetünké, mind az egész világé, testvérek. Ez nagyon komoly dolog. Egy énekszámmal készültünk, egy dicséretet fogunk elénekelni, az énekeskönyv 236. dicséretének első 3 versszakát, és aztán pedig szavalatot fogunk meghallgatni, méghozzá ez a szavalat, amelyet a gyerekek el fognak mondani, ezt a felvidéki reformátusok hagyták reánk. Az lesz majd a címe, hogy amit nagyszüleinktől tanultunk, amit nagyszüleink ránk hagytak. Hát így a 236. dicséretet énekeljük szépen. Mindenek meghallják, és jól megtanulják, kis segedelmüket nem Istentől várják. Nincsen Isten nélkül segítség és hívesség. Csak hiába részen, reggel felkeléstek, néktek kik erősen, Istenben nem hisztek. Nincsen Isten nélkül segítség és hívesség. Hogyha a városnak, a vadháznak népét nem az Isten őrzi, hidd el annak vesztét. Nincsen Isten nélkül segítség és hívesség. Nagy János így tanulták nagyszüleink. A templomban menj csendesen, amint illik szerelmesen. Ott ne beszélj, ne is neves, jámbor szerítséget kövess. Ha a szépen szoros a hely, az érdemes elől kikelj. Állj vagy ülj a szokott helyedre, vigyázz az illedelemre. Énekelj az éneklőkkel, könyörögj a könyörgőkkel. Ne aludj, se ne olvass. Csak a szent beszédre hallgass. Az igét szívedbe rejtsd el, a hallottat ne felejtsd el. Alamizsnát adj, ha telik, az Isten így tisztelik. A Bibliát kéznél legyen, minden nap zenél legyen. Ha elfáradnál, vagy csüggednél, meríts erőt az Istennél. Légy az ige hordozója, nap mint nap tudakozója. Ha hozzád beszélnek őróla, ne vágj bele a jó szóba. Tiszteld Istent és a beszédét, a Bibliát, a szent igéjét. Keresd, szeresd mindazokat, kik bizonyságodra áment mondanak.